Sziasztok! Mielőtt belekezdenék az új témájú videómba, el szeretnék mondani pár dolgot. Kezdeném ott, hogy tudom, hogy volt egy kisebb szünet, és már elég régóta nem tettem föl videót, pontosan 3 hete. Igazán sajnálom, én nem akartalak cserben hagyni titeket. Nem azért volt ez a szünet, hogy megbántsak másokat, vagy hogy megvárakoztassalak titeket, hanem azért, mert teljesen elment a kedvem a videózástól a sok negatív kritika miatt. Aztán elgondolkodtam, és rájöttem, hogy azzal kell foglalkoznom, hogy... Úristen, majdnem elestem, mindegy. Szóval, hogy azzal kell foglalkoznom, hogy rengeteg ember szereti a videóimat, és összesen 4 videóm van fent, és több mint 1300 feliratkozóm. Szóval úgy döntöttem, hogy több szünet nem lesz, és belevágok rendesen. Most pedig következzen a mai videóm, aminek a témája idegesítő gyerekszokások. Előző héten Hajdúböszörményben voltam meglátogatni a legjobb barátnőmet, és hát elég sok érdekes gyerekkel találkoztam. Szóval kezdeném is az első idegesítő gyerekszokással, aminek a története a következő. Egy apuka szépen sétál a 2 gyerekével, sétál. 2 gyerek közül az egyik feltűnően rosszkedvű. És most jön a legjobb. A gyerek kvázi fogja magát, és leül az utca közepén a földre üvölteni. De a történetnek még mindig nincs vége. Az apukája ahelyett, hogy felvenné a gyereket, elkezdené tutulgatni, semmi baj kicsikém, semmi baj, ahelyett megfogja a másik gyereket, és a másik gyereket kezdi el tutulgatni. És a kisfiú továbbra is a földön ülve üvöltött. Már majdnem ott voltam, hogy oda megyek az úrhoz, és megkocogtatom a vállát, és szépen elmondom neki, hogy üvölt a gyereke, nem tűnik fel. De végül nem tettem meg, és végignéztem, illetve végighallgattam egy 10-15 percig, hogy a gyerek üvölt, és nem hagyja abba. Jöjjön a második vicces történet, gyerekszokás, akármi. Gondolom, mindenki ismeri ezeket a kis gyerekmotorokat, amiket előszeretettel használ minden kisfiú, kislány, kis akármilyen nemű. És mikor a legjobb ez? Milyen úton? Milyen helyen? Hol? Hogy egy macskaköves utcán kell végigmenni azzal a kis motorral. De természetesen ez még nem minden. A kisgyereknek nem elég, hogy szinte megsüketül attól, hogy mellette az a kis motor. Bizony, még hozzá üvölteni is kell teli torokból. És nem csak azt, hogy hanem azt, hogy Nino, rendőr vagyok, Nino, rendőr vagyok. Ez az, amitől szabályosan meghűl az ember, hogyha nyilvánosan van. Harmadik idegesítő gyerekszokás. A kedvencem, amikor egy gyerek erőszakos, és a szüleit nem érdekli, hogy az. Ezt úgy kell elképzelni, hogy a gyerek nem elég, hogy toporzékol, még esetleg egy idegent, esetleg egy lillát elkezd püfölni, csúnyán nézni rá, és hozzá természetesen kiáll az ordibálás, kiabálás, üvöltözés, és minden egyéb. Tehát így szépen állok a buszon, állok, és jön a kisgyerek. Most meg fogom keseríteni ennek a kis csajnak az életét. Fogalmam sincs, hogy milyen ördögi elme lakozik ezeknek a kis 5-6 éves gyerekeknek a fejében, de szerintem még a mai korosztálynál is konkrétan rosszabbak. És következzen az utolsó idegesítő gyerekszokás történet, akármi más. Az lenne, amikor egy kisgyerek ugyebár sétál, megbotlik, de természetesen nem esik el meg semmi ilyesmi. De ő neki kezd a hisztizésnek, és ő ordibál, kiabál,
mindent csinál, és nem hagyja abba, amíg fel nem veszi a szülője, és meg nem puszilgatja, és meg nem ölelgeti, amíg ki nem purcan. Ez az a tipikus műhisztizés, tehát semmi baja, egy ekkora bibi sincs rajta, de ő neki egyébként eltört a karja, meg a lába, meg az agya, meg mindene. Tehát én kisgyerekként minden apróságért kiborultam volna, akkor szerintem már teljesen lelki idegroncs lennék konkrétan. Én még 15 évesen is elesek a saját lábamban. Ez lett volna a videó mára, ez a véleményem az idegesítő kisgyerekekről. Ha tetszett a videó, vagy ha örülsz a visszatérésemnek, nyomj egy lájkot, írj egy kommentet, vagy iratkozz fel a csatornámra. Köszi, hogy megnézted, jöjjenek a pakik! Sziasztok! Kiroppant a hátam. Oké, ha nem lenne több videó, kórházban ülök. Szóval így. With my